Hogy miben is tud segíteni a kraniotiszta hangokkal technika, csak is olyan eseteket mesélek el, amiben tényleg van tapasztalatom, például menopauza. Rengeteg nő küzd azzal a menopauzás tünettel, mint például a hőhullámok. Egy kezelés és egy üveg bakvirágcsepp, amit magukkal vittek otthonra, teljesen megszüntette a tüneteket. Most már nem egy, hanem több hölgy, akinek tapasztalata van ezzel kapcsolatban. Vagy például Achilles-színgyulladás, több éven át tartó fájdalom, 5 kezelés után teljes tünetmentessé vált. Vesesszűkület, ami már becsövezett állapotban került hozzám, és műtét előtt volt. 3 alkalom után kiszedték a csöveket. Tért fájdalom, sportsérülés következtében, de a rengeteg rehabilitáció, masszázs sem sokat segített a javuláson. 5 alkalom után teljes tünetmentes lett. Vagy például allergia, egy kranioszakrális technika kezelés után tünetmentessé vált mindaz, ami előtte évekig, ha nem is fájdalmat, de kellemetlenséget okozott. És tényleg azok a gyerekek, akiket mostanában hoznak szorongással, félelemmel, akár az iskolai közösségek által kreált dolgok miatt, tényleg nagyon-nagyon sok mindenben tudnak fejlődni és javulni maga az a kis millió, amiben ők jól tudnak lenni. Úgyhogy várlak benneteket nagyon-nagyon sok szeretettel, ha bármiben tudok segíteni, legyen csodás napotok!